Csóri Sándor, menekülés a magányból. Házakat emelt körém a sötétség, s a házaknak nem támaszkodik senki. Fákat ültet körém a képzelődés, s a fáknak nem támaszkodik senki. Gyerekkoromból egy fekete kutya szaglázgat erre, habos a szája széle, fölnéz az égre, s üres az ég, akár egy kinyolt kutyatányér. Nevetnem kell ezen a buta magányon, mint egy kitalált állatfajon. Nem ezért születtem én a világra, nevetnem kell hát magamon. Egyetlen titkom van csak, szeretek élni. Nem takargathatom tovább, mert elmúlik az élet. A képzelt fák közé tévedjen be a nap éles fejszével és sikoltó körfűrésszel. Szükségem van az ifjúságra, mint útlevélre az utazónak. Szükségem van a kezetekre, hogy minden magányt leromboljak, a szátokra, hogy a megromlott igazságokat porba köpjem. Elvész a föld, ha nem élhetek boldogítóan, s vakmerően. Utak röppennek el szemem előtt, mint éjjel fénycsóvás bogárkák. El kell indulni minden útra, az embert minden úton várják. Nincs halálos érv a maradásra, csak a találkozásra van, s a kalandra. Jegenyék, zöld-zöld szökőkutyaim, záporozzatok tavaszt a magasba.